meg, beleestem, kell lesz még egyszer. Ez a KG bomba, gyere rám még jobban, szétszedlek, beleestem, kell lesz még egyszer. Ez a KG bomba, gyere rám még jobban. Shake that baby like to big booty. Tudom, hogy kamázott a csibészes, a bakker meg a megjelenés. Látom, megy a szerepelés, és rafináltak kiszed magadtam, hogy ne töröm én, aki szarvad. Lazuljunk tejben a vajban, te lettél a prédám, én meg az a falka. Hívogat az ura csóró, nem baj, lesz majd kis móka. Fú, te bomba, neked ütött az óra. Most stílust változtattál, teljes egészében. Náncsi német, Nácsi 135-ös BPM, és az van, hogy nekem ez tetszett. Kisfilmben elhangzott az, hogy 8 keresek vagytok mindketten. Idehoztátok a 8 kert, de egyébként idehoztátok 2000-es évek R&B világát is, ami Amerikából jött, ugye nagyon az a stíl. És engem is meglepett, hogy amúgy hoztál egy ilyen ének stílt amúgy. Talán ilyen R&B-s finomság még hiányzott belőle, ami benne nem feltétlen van meg, de ez teljesen normális. Arra is kíváncsi voltam, igen, hogy vajon feltűnik-e nektek, hogy egyébként tök jól énekel, és nagyon sok munkát fektetünk ebbe bele, skálázunk minden, szóval köszönöm, Laci, hogy megjegyezted.